A magyarság számára a legnagyobb próbatétel ideje jött el akkor, amikor az iszlám hódítás a globalizmussal és a cionizmussal kard-karba öltve jelenik meg immáron nem csak a határokon, hanem az országunk bármely részén. Köszöntöm szeretettel az asztali beszélgetésünk mai résztvevőit, és köszöntöm kedves vendégeinket. Zoli és Tamás, hogyan tapasztaltátok meg az iszlám hódítást? Mikor vettétek észre, hogy itt történt valami? Hát én tulajdonképpen a munkám kapcsán majdnem minden esti órában Budapesten tartózkodom, mert kicsit kijjebb lakom Budapestről. Igen. És hát minden nap szinte testközelből tapasztaltam meg, de azt a bizonyos nagy hullámot, ami ugye a legutóbbi időkben történik, és az a rengeteg ember ott a keleti pályaudvar környékén és a környező utcákban, azért már megelőzően az utóbbi, én szerintem úgy az egy évet tudnám felhozni. Egy éve már? Azért, már egy éve. Szóval itt az elmúlt 2 hónap volt az, amikor úgy felpörgött a dolog, akkor te hamarabb észrevetted. Igen, mert mondom, annyira ember közelben vagyok minden este, hogy számomra már feltűnt jóval korábban a belvárosnak tehát egészen, hogy mondjam, életem során nem tapasztaltam ilyen mértékű, ilyen típusú embereknek a megjelenését Budapesten. Várjál, jöttek az arabok, azt láttad? Vagy mit láttál? Nem csak az arabok, hanem mindenféle ilyen színesek. Jöttek a de színesek. Olyan mennyiségben fordulnak elő, és céltudatlanul. Tehát csak mondom, hogy például a Blaha-Lujza környékével, kapcsolatos utcák környezetében, igen. De ilyen bujkáló szinten. Tehát néha megjelennek, akkor elbujkálnak, így somfordálnak, céltalanul mennek. Nem tudni, tehát ezek tisztességes munkával nem kapcsolódnak össze, tehát semmi olyan céltudatos tevékenységet nem lehet velük kapcsolatba hozni, mert sehol nem látszanak, csak ez a bujkálós, néha megjelenek, néha elbújok. Igen. És arra a következtetésre jutottam, hogy már jóval korábban, körülbelül egy éve ez a folyamat elindult, de nem az a fajta tömeg jött, aki ugye most így a legutóbbi 2-3 hónapban, hanem egy olyan céltudatosan ide telepített, elbújó emberek, akik időnként megjelennek, és én úgy gondoltam, és jelen például látom is ezt igazolni, hogy ezek olyan sejtek, amik bármelyik pillanatban mozgathatóak akár. Terroristákra gondolsz? Hát nem tudom, de logisztikai emberekre mindenféleképpen. Tehát ez konkrétan én nem látom ennek a bizonyítékát, hogy ezek amíg esetleg, nem robbantanak, addig nem amíg nem, addig én ezt nem tudom, csak feltűnő volt, hogy ezek így megjelentek, kapcsolatban állnak ezek így egymással, de minél jobban szétszóródnak és eloszlanak. És ezt tapasztaltam már, hogy az egy évben. Ez a hullám, ami van, most jelen például az utóbbi 2-3 hónapban, ez csak még jobban felerősödött. Illetve azt is látom, hogy most a belváros aránylag letisztult, de ez csak megint egy csalódás és egy illúzió, mert kapcsolatba kerülök ismét olyan emberekkel a szakmám kapcsán, a mindennapi tevékenységem kapcsán, hogy szállodákból elit ugyanilyen úriemberek, de ahogy megyek... Színes elit? Hát ilyen iszlám, inkább mondjuk ezt, tehát nem tudom külön választani, hogy most melyik részéről, igen. De mindenképpen iszlám közösségről, és ezek időközben egyik helyről a másik helyre úgy mennek, hogy ilyen menekültek követik őket, akkor ott nagy éjjenzés, és akkor megint kiválik közülük egy, akkor elviszem például a reptérre, és akkor repülővel utazik el, de látszik, hogy ezekkel kapcsolatban állnak, ezek nem a szegény rétegből valóak, igen. És szóval így mozognak, akik történetesen fölülnek a repülőre, és visszautaznak, majd ideutaznak, tehát ez a rendszer, ez föllelhető, igazolható, mert látom a kapcsolati rendszerek, hogy alakulnak, és annak ellenére, hogy vannak azok a küzdők, azért vannak a logisztikusok is, akik már itt vannak, és már megelőzően is itt voltak. Azt gondolod, hogy ők készítik elő a lesüllyedt
tömegeknek a bejövetelét? Így van. Tehát ezt kell látni. Tehát szóval egy magasabb tervezettségről. Így van. Teszt, tanúbizonyságot, igen, ami van. Tamás? Nagyon örülök, hogy Zoli említette ezt a hoteles vonalat. Én azt mondanám, hogy ezek a szervezők körülbelül 2 éve jelen vannak. Elég széles a kapcsolati köröm, barátaim itthon, és hát mondhatom azt, hogy a legmélyebb szintektől, nem dicsekvésképpen mondom, néha belekeveredek ebbe, a legmagasabb szintekig vannak ismerőseim. Történetesen az Eko TV mellett, ezt többször mondtam a Tamásnak, ott van 3 recepciós barátom, ott már ezek 2 éve felbukkantak. A prostituáltak miatt elég gyakran jelenik meg a rendőrség, és számomra mindig érthetetlen volt, hogy nem veszik észre, hogy már 2 évvel ezelőtt nyílt színen cserélgetik az autókon az olasz, román, magyar, török, szíriai rendszámot az utcában. Várjál, most itt egyébként az Eko TV-nek lenne törleszteni valóm, de itt nem az Eko TV-ről van szó. Nem az Eko TV, az Eko TV mellett van egy panzió, Richter panziónak hívják, igen. Egyébként a cirkuszos család, a Richter családnak a tulajdona. Igen. Ott az utcában ezek már 2 éve megjelentek, egy időben nem ment a szállodának, nagyon rossz hírű volt a prostituáltak miatt, ez egy mellékszál, és a rendőrök elég sokat razziáztak. És ezért nekem érthetetlen, én úgy gondolom, hogy ebbe a rendőrség is nyakig benne van, mert nem hiszem el, hogy ők ezt nem veszik észre. És a mai napig folyik. Igen. A mai napig folyik, nyílt színen. Megjelenik egy román emberke, román autóval, megjelenik egy fehér áruszállító, tele migránsokkal, már 1 évvel ezelőtt is, nem mostanról beszélek. Fogja, akkuscsavarhúzó, lecseréli a rendszámot, szíriai rendszám, Zuglóban a Kolumbusz utca Tököli út sarkán senkinek nem tűnik fel egy szíriai rendszámú szakadt autó. Amikor a rendőr ott grasszál a Tököli úton, rendszeresen jár. Rosszabb a helyzet, mint sem gondoltuk volna. Tehát ezt hozzá szerettem volna tenni, de igen. Zoli mondta, hogy ő is találkozott igen. ezzel a jelenséggel. Hogy itt egy megtervezett, előkészített és hatalmas pénzeken végrehajtott manőverről van szó. A Kalergi tervet ismerjük, mint háttérfilozófiát, tehát Kalergi, aki az Európai Unió számára kidolgozta azt a fajkeveredés elméletet, amelynek a lényege, hogy bármilyen eszközzel az európai homogén nemzeteket fel kell számolni, és azt gondolhattuk, hogy jó, hát ez egy agymenés, egy olyan gondolatkör, ami nem válhat valóságossá. És aztán, hát én mégiscsak azt mondom, hogy 2 hónapja, nyár közepén kezdett ez felpörögni, és akkor vált egyértelművé, hogy van egy politikus réteg, a nyugat-európai politikusok, akik ezt az egészet nem a nemzetük védelme érdekében lépik meg, hanem éppen a bevándoroltatás, a letelepítés az ő gondolatuk, és amikor Angela Merkel azt mondta, hogy Szíriából mindenkit fogadunk, akkor tulajdonképpen egy meghívót adott, ezek az emberek eldobják a papírjaikat, és a nagy többségük szírnek vallja magát csak azért, hogy bekerüljön a biztonsági kosárba. Zoli, te amikor láttad, hogy felpörög az egész történet, akkor mit gondoltál, hogy hol lesz a vége? Hát az az igazság, hogy én egy eléggé haladó gondolkodású embernek tartom. Az mit jelent? Várjál, ezt tisztázzuk rögtön az elején. Hát én úgy gondolom, hogy a világ az most 2 síkon folyik. Igen. És hát az a jelenlegi ugye, matériumban leledző világ, ez a jelenkor illúziójában, hazugságában leledző világ, de én már jó néhány 10 éve, vagy akár 20 éve is én úgy gondoltam, hogy nekem ez a világ, ez nem tud szépet és jót nyújtani. Szükségem lett volna valami olyanra, valami élhetőre, valami, amiben boldogságomat meglelem. Igen. És egyszerűen egy kényszer helyzet volt, hogy szerettem volna megtalálni azt az utat,
hogy lehet egy ember boldog, és hogy lehet egyáltalán kiteljesedni egy életben, mi az életnek az értelme, és jó sok évtizedes tanulmányaim és kutatásaim, megfigyeléseimre alapozva el kellett indulnom egy másik vonalon. És ennek a vonalnak a következményeképpen én már jóval előre láttam ezeknek. Tehát én már, ha lehet, hogy valaki nem hiszi el, de én körülbelül már ilyen 5-6 éve tudom, és szerettem volna az embereket felhívni erre a környezetem figyelmét, és azt vettem, mármint, hogy a betolakodók, hogy érkeznek? Tehát én láttam, de nem akarok én nagyon okosnak tűnni, mert tehát én csak egy ember vagyok, aki a környezetemből fellelhető, nagyon okos embereknek, professzoroknak, tanulmányoknak egyszerűen beleástam magam, és azt láttam, hogy a világ nagyon rossz felé halad, és tudtam azt, hogy lesz egy Európa szintű, óriási nagy akár háború, de nem tudtam így pontosan megfogalmazni. Na most ez várjál, nagyon kemény szó a háború. Szóval itt már sokan kimondták, hogy elkezdődött a harmadik világháború. Hála a Jóistennek nem kezdődött el. Tehát ez amit most látunk, ez a legnagyobb népmozgás a második világháború óta, de még nem háború. És nekünk mindent meg kell tennünk azért, hogy ne is legyen az. Tehát mindent megteszünk, az ott kezdődik, hogy nem mondunk nagyobbat, mint ami van. Azt a szót, hogy háború, jó, hát akkor helyesbitek. Akkor helyesbitek, akkor azt láttam, hogy tragédia felé sodródik a világ, és azt láttam, hogy ennek egyetlen módja van ezt elkerülni, hogy akinek módja van, és agyi kapacitása és igénye arra, hogy bizonyos embereket egy másik irányba kezdjen el terelni, akkor azt kezdje meg minél inkább, mert jó szándékkal, szeretettel, olyan erkölcsi talapzaton, a mi ősi kereszténységünknek a talapzatán ezt tegye meg. És ebbe az irányba mentem, és az a helyzet, hogy a környezetemben, akiknek ezt elmondtam, hát hagyjál, ez vicces, ez nem igaz, jaj, ne foglalkozzál már ilyenekkel, mert én a tragédia irányban való sodródást érzékeltem. És minél közelebb kerültünk ehhez a helyzethez években, annál jobban nyilvánvalóvá vált, és próbáltam már az asztalra, már a szemük elé letenni azokat a bizonyítékokat, illetve azokat a következtetéseket, amik nem csak az enyém, tehát én csak egy információ eljuttató lennék, tehát nem egy kitaláló, nem merészelek addig elmenni, hogy én ilyeneket mondjak, de viszont szeretnék az embereknek egy meglévő dolgokat valóságosan közölni, és hogy rápróbáljam ébreszteni a társadalmat arra, hogy mi van. És azt érzékeltem, hogy ahogy egyre sűrűsödünk, ha ilyen hullámba lehetne mérni, hihetetlenül felgyorsult az emberek részéről a nyíltság, illetve az az igény az emberekben, hogy most már érzik, hogy nagyon nagy baj van, de például nagyon érdekes észrevételem az, hogy ha azt nézem, hogy a korosztályokban, hogy mi az a korosztály, ami ezt nagyon jól látja és jól érzékeli, ez a korosztály az idősebb generáció, akiknek már sokkal nagyobb tapasztalatuk van. A fiatalok így rohannak a semmibe, ebben az illúzió világban, nem hajlandóak tudomásul venni, és ebben is látok egy veszélyt, mert ha visszakanyarodunk ahhoz, hogy mi van, mik a jelenségek, akkor egy nagyon veszedelmes dolog kezd kibontakozni, arra vonatkozólag, hogy a fiatal az nem szembesül azzal, hogy mi van, az idősebb meg óvatosabb, és amikor majd netalántán olyan eszközökhöz jutnak, akkor a fiatalok védtelenül fognak cirkálni, és áldozatok lesznek egy pillanat alatt, a legkedvezőbb áldozatai ezeknek, és most én tényleg nem akarok így jósolni, de jobb lenne óvatosabban hozzáállni a fiatalabbaknak ehhez, az idősebbeknek meg, akiknek megvan a lehetőségük, akik követik az eseményeket, akik nézik a műsort, akiknek igényük van arra, hogy szeretnék a magyarságot, a bennünk lévő titkokat, a gyöngy eszenciáját hordozva túlélni ezeket a dolgokat, hogy igenis próbáljanak már meg felébredni egy kicsit, próbáljanak meg arra gondolni, hogy mi van akkor, ha holnaptól például
életre hívják ezeket a sejteket, ahogy te mondtad, ezt a mit hirdetnek? Dzsihádot? Tehát a dzsihádot meghirdetik, és akkor abban a pillanatban életre kelnek ezek a sejtek, elkezdenek működni. Csak úgy gondoljunk bele abba, az élelmiszerek hogy fognak az áruházakba jutni? A multiláncok abban a pillanatban azt fogják mondani, hogy hát ők nem kockáztatják az árukészletüket, hát amikor mennek a kamionok, és akkor majd, ha majd megtámadják útközben, azt fogják mondani, hogy jó, akkor innentől kezdve nincs áruszállítás. Akkor az emberek hogy fognak élelmiszerhez jutni például? Tehát, tehát kezdjenek el az emberek azon gondolkozni, hogy a mai megszokott, kényelmi bázisuk, amit megszoktak, amit reggel fölkelnek, és minden nap rendelkezésre áll, mi van akkor, de csak azt mondom, hogy gondoljanak benne, hogy mi van akkor, ha mondjuk ez nincs. Igen. Kezdjenek el ezen gondolkozni, és akkor, ha már gondolkoznak, akkor már jó úton járnak. És itt az ideje ennek. Igen. Tamás, ez a globális média, amely megmutatkozik a televíziókban, például a hírműsorok, mindegy, hogy 24 órán keresztül 100 televízió, mindig ugyanazt a szemléletmódot vetítik. Magyarország most éppen fekete bárány, ez a 907-es pozsonyi csatától kezdve vállalt szerepkörünk. Nagyon szívesen tüntetnek fel bennünket úgy, hogy mi vagyunk az okozói, és ez miféle nép az, amely szöges drótot emel a szegény bevándorló elé. Azt nem mondják el, hogy a bevándorló illegálisan akar belépni egy országba, és tulajdonképpen, ha azt nézem, az ország, a haza és a ház, az ugyanaz a szótő. A magyar ember háza és hazája az ugyanaz. Hogyha én a házamat nem védem meg, azt mondom, hogy kinyitom az ajtót, és aki arra jön, rögtön bejöhet, és foglaljon helyet, vagy feküdjön le, vagy nyissa ki a hűtőszekrényt, keressen magának ennivalót. Hogyha ezt minden emberre kiterjesztem, akkor előbb-utóbb ki fognak engem pakolni onnan. Tehát hogy lehet ezt a hamis logikát a globális médián keresztül mégis egyfajta vallásos nézetrendszerként ráerőltetni sok 100 millió tévénézőre? Egész egyszerűen úgy, hogy az emberek nem gondolkodnak. Az én gyakorlatom az más megközelítésből adódik, mint az Zolié. Nem vagyok vallásos ember, de valamiért úgy alakult az életem, hogy rengeteget utaztam. Én megjártam Kanadát, 15 évig éltem kint, megtapasztaltam, hogy mi az abszolút agymosás. Azért vagyok itt ma, egyszerűen nem tudtam elviselni. Vagy megőrültem volna, vagy bolondok házába kötöttem volna ki, vagy elítéltek volna valamiért. Tehát én ezért vagyok itt. Én annyira nem bírtam azt az egészet. De visszatérve a kérdésedre, egész egyszerűen ma az emberek nem gondolkodnak. Hajlandók kész tényként elfogadni mindent, amit kapnak, bármiféle fenntartás nélkül. És nekem volt egy olyan illúzióm, mikor visszajöttem Kanadából, hogy az európai ember az más. Például azon lepődtem meg nagyon, hogy hát ugye kint nincs túl nagy választék, ha az ember el akar menni enni valamit. McDonald's, Burger King, Taco Bell. Ebből választhat, de mind a háromnak ugyanaz az íze, csak más az állaga. Meg a tartósítószer. És mikor hazajöttem, és kérdeztem a barátaimtól, hogy na hát most elmennék valami jó kis kifőzdébe, ennék valamit, ahogy én hívom kis szutykosba, és akkor ott teszünk egy jó pörköltet vagy valamit, mondták, hát ők nem nagyon tudnak ilyesmiről, de elmehetünk a nyugatiba, a Mekibe. És mondom, könyörgöm, itt tartunk Magyarországon is. És akkor egy világ omlott bennem össze, és mivel azért láttam, hogy mi van Európában, még abban volt a reményem, hogy talán az európaiak tartják magukat, de sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy nem. Múlt héten, ugye hát dolgozom kint Svájcban, néztem az osztrák tévét, a német adókat, a svájci adókat, a francia adókat, az olasz adókat, és abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy értem is. A CNN-t, a Foxot, és úgy, ahogy mondod, mindegyik a hazugságot üvölti a világba.
Bemegyek a munkahelyemre, és már azzal várnak, hogy na, magyar vagy. Nem azt kérdezik, hogy magyarázzam meg, hogy mi történik, vagy te tudod, te onnan vagy. Nagyon jól tudják, hogy 5 naponta innen jövök. És én is kint voltam a keleti pályaudvaron, tegnap Hegyeshalomnál jöttem át például busszal. Tudják nagyon jól. És tehát valahogy minket a világban még mindig nem tudnak elhelyezni. Mi még mindig ilyen bőgatyású, ugye, ahogy Glatz Feri bátyánk mondta, egy ilyen húspuhító, lovagló, vad nemzet vagyunk, és nem tudnak minket hová tenni. Tehát mondom neki, hogy ez van, akkor na nem az van, mert ő látta a tévében. Jó, akkor nézd tovább a tévét. Tehát nem is kíváncsiak a véleményemre, és ezért én feladtam. Nem szeretnék tovább embereket okítani, akik nem nyitottak rá, akik egész egyszerűen buták, mint a föld, azt kell, hogy mondjam, és sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy Magyarországon ez a nyáj a legerősebb. Együtt bégetnek ezekkel az emberekkel. De nem csak Magyarország, az egész világ. Tulajdonképpen a média befolyásolási rendszere az olyan, hogy a statisztikai többséget meg tudja nyerni. És azzal, hogy 100 televízió ugyanazt mondja, azzal tulajdonképpen megerősíti, mert ő is kapcsolgat, megnézi, hogy mit mond a Fox News, meg a CNN, és hogyha ugyanazt mondja, már pedig bennünket egyformán gyaláznak, akkor az a következtetése, hogy lám az igazság az, hogy a magyarok milyen gonoszak, mert elmaradottak, nem látják, hogy szegény bevándorlókat segíteni kellene. Igen, hát ez engem nem boldogít, hogy mivel etetnek valakit esetleg Dél-Afrikába vagy az Egyesült Arab Emirátusokba. Én itt élek, magyar vagyok, magyarnak születtem, tehát engem az érdekel, hogy mi történik Magyarországon, a magyar fejekben. De hát itt nagyon sok Kubinyi Tamásra lenne szükség, hogy világot gyújtson ezekben a fejekben, mert én úgy érzem, hogy jelen pillanatban még a gyertyát is keressük. Még nem gyújtottuk meg, még a nyers gyertyát is keressük. Itt tartunk jelen pillanatban. Igen, szóval ez a folyamat, ez nagyon nehéz, mert tulajdonképpen rengeteg információt kell feldolgozni, tehát sokkal többet. Annak idején a Kádár rendszer, Rákosi rendszer elzárt bennünket az információtól, a Szabad Európa rádiót, mint kiderült, részben ők szerkesztették, tehát miközben mi vártuk a hírt, nagyapám 99 éves koráig minden órában bekapcsolta, és kérdeztem tőle, hogy nagyapa, miért tetszik bekapcsolni mindig, hát ugyanazt mondja. Azt várom, hogy a kommunisták mikor buknak meg. És várta 99 éves koráig, és amikor 81-ben meghalt, akkor én tudtam, hogy nekem ezt várni kell, vártam én is szépen, és látszólag megbuktak, de utána kiderült, hogy ők, mikor már tudták, hogy meg kell bukni, akkor szépen beszivárogtak a pártokba, zsebre vágták a nemzeti vagyont, és az egész folyamatot kisiklatták. Most pedig ez a bagázs kellene, hogy megvédjen bennünket, hogy megvédje Magyarországot, a maradék hazát, a csonka országot ettől a globális terrortól, és ahhoz képest egyébként többet tettek, mint amit én gondoltam róluk, mert azt hittem, hogy teljesen behódol, vagy ilyen kis Angela Merkel, és akkor majd kijelölik az ócsai lakóparkot, hogy nem 300 devizahiteles lesz ott, hanem lesz 30 000 iszlám, de hála a jó Istennek ez még nem történt meg. Viszont amerre a világ megy, ahogy nagyon sokan nem képesek ezt a folyamatot egyben látni, az bizony azt a veszélyt rejti magában, hogy megtörténhet velünk, hogy elfogadtatják az ország statisztikai többségével a betelepítés elkerülhetetlenségét. Mi a teendő akkor, Tamás? Ahogy az előadás előtt mondtam, én nagyon meg vagyok azon lepődve, hogy hát ez a horda, nem tudom minek hívjam, nem menekültek, mert egyébként 84-ben én is menekült voltam. De ilyeneket soha nem csináltam, eszembe se jutott.
Igen, ők szeretnek arra hivatkozni, hogy 56 után a magyarok is menekültek. Tehát hát én voltam a Trajskircheni lágerben. Már ezt összehasonlítsuk. Tehát én ezt végigjártam, én voltam a Trajskircheni lágerben, és 85-ben lezárták 2 napra a Trajskircheni lágert, mert a kurdok és a törökök, meg mindenféle arabok között lövöldözés tört ki, addig nem mehettünk ki. Én egyébként a cikk velünk kapcsolatban is benne volt a National Geographic-ban annak idején, és utána a harmadik nap láttam az ablakból, hogyha a hullákat húzták ki, addig az osztrák belügyminisztérium lezárta a Trajskircheni lágert, mi ezt élőben végignéztük. De ez csak egy kis mellékszál. Én nagyon csodálkozom azon, hogy betörtek Röszkénél, és az összes határmenti ásott halom, most már hallom, hogy Szentgotthárd is ettől szenved, és én csodálkozom azon, hogy nincs egy ember, mondjuk nem a polgármester, mert ezektől nem várnék semmit, ezek csak ilyen fidesznyikek, egy jól megtermett ember, aki mondjuk hideg fejjel is tud gondolkodni, és fellendítené a magyar sportszer gyártást, gondolok itt baseballütőkre. Tehát följönnének Pestre, vagy akármelyik Tesco-ba, elegendő a baseballütő. És 200 embert összegyűjtene egy faluba, és ezeket kiverné. Tehát most már ez következik. Végignézzük, hogy végig fosztják, panaszkodnak a déli határszélen, Szeged környékén, termés zölden megették, letiporták, és senki nem csinál semmit. És várunk, és nézzük, jé, tegnap 3000-en jöttek, holnap jönnek 5000-en is majd. Zoli, mi az önvédelemnek a hatékony módja? Én ezzel már nagyon sokat gondolkoztam, és én úgy gondolom, hogy annyira erős ez a szándék, ami itt megbújik mögött. Hogyha ezek tudtak csinálni világháborúkat, ha tudtak csinálni 56-okat, ha tudtak csinálni elnökgyilkosságokat, akkor ne legyen kétségünk, és ne nézzük le a kitervelőket a tekintetbe, hogy valószínűleg ez meg be fog következni. Tehát mi ez ellen így nem fogunk tudni. De mit tudunk tenni? Tehát például arról tudunk tenni, hogy most beszélünk róla, és kezdünk gondolkozni, amit mondtam, hogy de mi van az ország hogy... állandóan erről beszél. Igen, mindenki. Tudom, de ezt tudjuk tenni. Tehát mi azokkal szemben, akik ugye kint vannak, és a hazugságok szövevényében úsznak, mi, mint magyar ember, ami emberi minőségét tekintve is egészen más anyagból gyúródott, mint ők, ugye? Azt kell, hogy mondjam, hogy bennünk van az az isteni, az a gyöngy eszencia, hordozzuk magunkba genetikailag, miközben ugye sok ember nem is tud róla. És megvan bennünk az az őserő, az a titokzatos, az a génjeinkből visszaköszönő, ahogy tudjuk, hogy az iszlámmal mit kell csinálnunk, és tudjuk azt, mert észnél vagyunk, mi nem vagyunk annyira megvezethetők, ez a baj velünk, hát szörnyű, hogy mi nem vagyunk ennyire ostobák. Tehát egy magyar átlagember, egy nyugati átlagemberhez képest egyetemi színvonalon van. Tehát egy magyar ember az jogász, az szobafestő, az építész, nem? Ez mindent meg tud oldani. Hát nézzük meg, Kubinyi Tamás egy ilyen műszaki zseni, aki üzemeltet, és tekerget, zongoráz, és mindent csinál. Tehát a magyar agy az olyan elképesztő. Most csak például Kissel István. Kissel István egy genetikai, ugye biológus professzor. Mit csinált? Elment Kínába, megtanult kínaiul, elvégezte a zeneakadémiát, tehát elképesztő. Tehát a magyar agy, a magyar lélek, az hihetetlenül minőség. Igen, van, aki ezt csinál, azt csinál, ez igaz, de mindjárt mondom, de azért a magyar átlagemberről beszélünk, az is hihetetlen. Ugyanennek a hordozója, az az érdekes. De még nem ébredt fel benne, még nem tudja. Bárki magyar ember találsz, az önmagában egy zseni. Igen. Királyi szkítáknak vagyunk a leszármazottai, közülünk mindenkit királynak néztek. Megjelent a szkíta harcos, azt mondták, hogy megjött a király, közben csak egy harcos volt. És ez a titok, és ez az, amit nekünk, akik tényleg megadatott, a Teremtő megadta az, hogy vagy egy lépés előrébb tudunk lenni, vagy még többet tudunk, akkor nekünk azon az úton kell menni, és ezt akartam mondani, hogy mi a megoldás? Az a megoldás, hogy kezdjünk el gondolkozni, például az önvédelem területén is, hogy valaki a házát is meg tudja védeni. Kezdjen el olyan, most
akár baseballütőt, de most ezt nem is kell megnevezni. Tehát akkor mondjuk ki, hogy olyan lehetőségeket keressen, még jobban, még burkoltabban, hogy olyan lehetőséget keressen, ami által ő meg tudja magát védeni, és kezdjen el a szomszédaival, vagy esetleg olyan közösségekkel beszélni azon a területen, ahol él, hogy mi lenne, ha például itt meg kéne védenünk magunkat, akkor azt hogy tennénk meg? Mert én már tettem olyan lépéseket, és mentem olyan emberekkel, akik tudom, hogy katonaviselt, magasabb szinten viselt emberek voltak, és elmentem hozzájuk, és mondtam, figyelj ide, te többet tudsz a katonásságról, mint én, de kezdjünk el azon gondolkozni, hogy mit lehetne tenni. Hogy lehetne ellenőrizni egy területet, hogy lehetne egy információs láncot például működtetni, mik azok az eszközök, amik rendelkezésünkre állnak, amit most nem kell kimondani, de bármilyen eszköz, hát az ember életét meg kell védeni, akkor bármilyen fellelhető eszközről beszélhetünk, ami az ő biztonságát jelenteni. Tehát el kell kezdeni gondolkozni, és ez lehet sok minden. Élelmiszerrel kapcsolatosan, fűtéssel kapcsolatosan, akár olyan technikákkal, amiket alkalmazni tudunk, mint azonnali bevethető dolgokat, hogy tudunk majd információt cserélni egymással, milyen kapcsolati rendszereket tudunk majd működtetni, mert vannak ősi, régebbiek, most nem tudom, de kezdjünk el ezen gondolkozni, és a magyar leleményesség meg fogja oldani, mint ahogy a Horvátországban lelőtte a lopakodó repülőt a cukrász. Na most erre mit mondjak? Szóval az amerikai csúcs. Az amerikai csúcs, tehát a magyarban létezik, és segíts magadon, a teremtő is megsegít. Igen. Ennek a útján haladva, én úgy gondolom, hogy... Tehát nem igaz az, hogy nem tehetünk semmit. Az Na nem. most az eleinknél sem úgy volt, hogy mindenki íjász volt, és mindenki harcolt, hanem le voltak osztva a szerepek, és megvolt a feladata a harcosnak, és megvolt a feladata a családnak. Tamás, így a beszélgetés végén kérdezlek, tudván azt, hogy a legtöbben azt mondják, hogy hú, hát elképzelhetetlenül reménytelen a helyzet, nem tudunk tenni semmit, olyan erőkkel állunk szemben, pénz, létszám és felfegyverzettség tekintetében, amely bennünket eltöröl a föld színéről. Igaz ez? Ez most nagyon reménytelennek néz ki a küzdelem, de mindig van egy halvány reménysugár, soha nem tudni, hogy miből pattan ki a szikra. Ez ennél egy kicsit bonyolultabb a világ, de ha valaki látja, akkor sokkal egyszerűbb, hogy ki az, akik mozgatják a háttérben ezeket a szálakat. És hát úgy, ahogy a török megszállás, például Egervár ostrománál semmi esélyünk nem volt, teljesen úgy néz ki most is a játék, az emberek még alszanak, nem lépte át náluk az inger küszöböt, hogy megértsék, hogy mi történik akár a mi határainkon, akár Európában, de nem tudom, nem vagyok Jós, nem vagyok Nostradamus, de tudom és nagyon remélem, hogy ez a halvány reménysugár ez ott van, és ebből egyszer csak kipattan valami, ami elsöpri ezt az egész rossz akaratot, ezt az egész rosszra való törekvést. Bízom benne, és tudom, hogy el fog jönni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, tehát a következtetés az, hogy tudunk valamit tenni, először gondolkodunk, az nem baj egyébként, először gondolkodunk, utána cselekszünk, általában fordítva szokott lenni, de az önvédelmünk az a lelkünk védelménél kezdődik, és amikor a szellemünk már egészséges, akkor meg tudjuk hozni a megfelelő döntéseket. Tehát nem szabad félnünk, nem szabad megijednünk, nem szabad kishitűnek, bátortalannak lennünk. Köszönöm szépen, hogy velem voltak, a Jóisten áldjon meg minden igaz, jó magyar embert.